induló a klubnyalas, Nádarzladányi klubnyalastól. Favorit. Ez a Nádarzladányi búvárkutya, itt a törzshelyük, és innen megindul szépen a Sér nevű folyóra, ami Veszprém felől ered, és akkor meglátjuk, mit produkál a kiskutyán. Egészség! Várjál. Maszat! Hol vagy kiskutyám? Maszat! Gyere! Itt a kiskutyám, gyere! Megindulunk, jó? És jön, tiszik a Barnabás, aztán megyünk. Maszat, kis bemelegítés kiskutyám. Hopp! Bazd meg. Hol van? Jó vagy, jó vagy. Gyere, kiskutyám, gyere. Hogy gyere kiskutyám? Maszat! Ott van! Ott! Gyere! Amíg hallott van. Várjál, hogy talán még látom. Gyere kiskutyám, jól van. Maszat! Ott van! Gyere! Baszki. Gyere! Jó, az arcsigát nem tudja szó. Figyelj, gyere! Maszat! Ott van! Gyere! Figyelj! Kis ácika. Mit hoztál fát? Gyere kiskutyám! Megdagadt a tégla, nem? Találták kiskutyám, jól van. Hallod? Szinya, megdagadt a tégla. Figyelj, legfelad! Ott van! Ott van! Gyere! Gyere! Bazd meg. Hát tényleg búvárkutya. Megvan? Meg. Még ezt adtál, jó van? Ja. Gyere kiskutyám, mert elfaradt kiskutyám. Gyere ide, jól van. Ne itt látni van kiskutyám. Na, mehet? Mehet. Hopp! Maszat! Ott van! Kész. Nagyon jó. Gyere kiskutyám, jól el. El is fáradt. Gyere kiskutyám, elfaradt. Na. Okés. És most a Maszat kiskutyám, megérdemel a jutalmát, gyere kiskutyám, Maszat. Gyere kiskutyám, csokit kapsz. Egy kiskutyám. Ugye. Búvár kutya. Ja. Kaszni kiskutyám, tessék. Nem, mert ne. Jól dolgoztál kiskutyám. Kereső kutyának is. Igen. De búvár kutya, megérdemled kiskutyám. Csak halat is fognak gazdának, mert nem tudok halat fogni. Ennyi. Tessék kiskutyám. Jól van. Király. Jól van kiskutyám. Oké. Aj, már meg.